A vámkommandó hajnalban indult bevetésre. A felderítőktől kapott információkból sejtették, hogy a szokásostól eltérően nem csak a gyanúsítottak ellenállásától és szökési kísérletétől kell tartaniuk. Először egy budai villához indultak. Biztonsági kamera, riasztó, speciális bejárati ajtó. Az ügyeskedő autóimportőrök egyik vezetője a legmodernebb biztonsági eszközökkel alakította erőddé a palotáját. A férfire hajnalban rontott rá a Merkur bevetési egység, pont akkor, amikor a legkevésbé számított rá. És csak ezután jött a munka neheze. A nyomozóknak át kellett kutatniuk a több száz négyzetméteres villát, a tetőtértől a medencén keresztül a konditeremig. De szerda reggel nem csak ezt a férfit ébresztették állarcos ismeretlenek. A vámnyomozók a János kórházban is megjelentek. Azt a férfit vették őrizetbe, aki 3 hete törte össze magát és Lamborghiniét az M1-es, M7-es autópálya bevezető szakaszán. Egy Porsche-val ütközött, majdnem 300-zal száguldoztak. Információink szerint F. Árpádot azért látogatták meg a kórházban, mert ő is érdekelt volt az autóimporttal foglalkozó cégben. Az ütközés oka egy sajátos 21. századi párbaj volt, melynek tétje 20 millió forint a Lamborghini hátsó ülésén égett el. A két önjelölt autóversenyző egy balul sikerült előzés után kisodródott és autóig kigyulladtak. A most már áfacsalással gyanúsított F. Árpád Lamborghini-a 60, alkalmi vetélytársa Porsche-ja pedig 40 milliót ért a fogadás tétjével együtt, tehát összesen 120 millió forint égett el az autópálya mellett. Az ügy minden gyanúsítottja mesés vagyont szerzett ezzel az autókereskedéssel. Az autók eladásából legálisan szerzett hasznot adócsalásból származó extra profittal egészítették ki. A bombaüzlet most végleg befutcsolt, ráadásul a készleten lévő kocsiknak is búcsút inthet a társaság. Áfa bevállást sohasem készítettek, és nem is fizettek meg az államnak. Ezzel az államháztartásnak mintegy 500 millió forintos kárt okoztak. Számszerűen 169 gépjárművet hoztak be. Ezek zöme 10-20 millió forint értékű, a legolcsóbb 6 millió volt, a legdrágább pedig 80 millió forintos. Mercedes, Porsche, az amerikai filmekből jól ismert Hammer terepjáró és egy Maybach, uralkodók és iparmágnások autója, amiből ezen a kocsin kívül mindössze egy cirkál a magyar utakon. Összesen 28 luxusautót foglaltak le a vámnyomozók a feketéző bűnbanda látszólag törvényesen működő kereskedésében. Eddig még soha nem lepleztek le ilyen nagy tétben játszó autós ügyeskedőket. És ezek a képek már péntek délelőtt készültek. A bíróság a több 100 milliót érő villa tulajdonosát és bűntársát, ezt a nőt is előzetes letartóztatásba helyezte. És előzetesbe került a még mindig kórházban fekvő Lamborghini-s F. Árpád is. A banda negyedik tagját, a 29 éves Ambach Ferdinándot még keresik a vámosok. Feltételezésük szerint Debrecenben vagy környékén bujkál. Az autókereskedők legalább 2 éven keresztül bujkáltak az Európai Uniós adólabirintusban. A cég ugyanis Németországból, vagyis egy EU tagállamból importálta az autókat. Az Unió tagállamainak egymás közötti kereskedelme pedig az adójog szempontjából ugyanolyan belföldi adásvételnek számít, mintha például egy Baranya megyei cég egy Tolna megyéitől vásárolna árut. A megvásárolt autók után fizetendő áfát tehát a szabályok értelmében önmaguktól kellett volna bevallaniuk és megfizetniük. Az EU-ból importált autók tulajdonosainak ugyanis csak a regisztrációs adóval kell elszámolniuk a vámhivatalban. A forgalmi adót ráérnek negyedévente bevallani az APEC-nak. A vámosok szerint a kereskedők a fehér galléros adóbűvészeknél már megszokott módon egész várat építettek maguk köré csak papíron létező, nincs telenek nevén futó cégekből és az általuk bonyolított fiktív ügyletekből. Első lépésben egy ilyen szatellitcég importálta az autót és befizette a regisztrációs adót is, ami igazán semmiségnek számít a fényűző autók után fizetendő 20%-os áfa összege mellett. A legdrágább 80 milliós kocsi áfáján például 16 milliót spóroltak meg. Ezután fiktív szerződésekkel magánszemélyeknek adták tovább a kocsikat, amelyek után még ekkor sem fizetett áfát senki. Ezek a magánszemélyek végül, ismét csak papíron, eladták a kocsikat az autókereskedésnek. A bűnbanda tagjai abban bíztak, hogy így már hihetően hivatkozhatnak majd arra, hogy ők jóhiszeműen vásárolták meg az autókat, papíron ugyanis nem ők az importőrök, így az elcsalt áfáért sem ők felelnek.
Az ilyen szövevényes ügyleteket csak hosszas nyomozással lehet leleplezni, és a sziszifuszi munkával felgöngyölített hálózatot működtető bűnözőktől a legtöbbször soha nem lehet behajtani a kárt. Úgy tűnik, ez most nem így lesz. Eddig 300 millió forint érték az, ami megtérülni látszik, oly módon, hogy ilyen értékben foglaltunk le autókat az elkövetők telephelyén, illetve az elkövetők vagyoni helyzetének a felmérése folyamatban van. A vámosok bíznak abban, hogy végül mind a $500 milliárdot sikerül behajtaniuk a bandán. Ez viszont akár évekig is tarthat, hiszen az Unióban alapelv, hogy a tagországok minél szabadabban kereskedhessenek egymás között, így a vámosok csak utólag szerteágazó nyomozásokkal tudnak bizonyítékot szerezni az ügyeskedők ellen, akik számára minden értelemben leomlottak a határok.